Na hát gondoltam, hogy készítek egy élőt a YouTube-ra. Aztán gyorsan szembesültem vele, hogy hát ez nem így működik. Kell hozzá legalább 50 feliratkozó. Na hát ez is egy új információ volt nekem. Soha életemben nem csináltam még YouTube vagy YouTube ki, hogy mondja, videót. Pedig gyakorlatilag, amikor még a kezdetek kezdetén egyáltalán létrehozták a YouTube-ot, már akkor néztem és használtam. De mivel mindig is alapvetően egy introvertált természet voltam, ezért mindig egy kicsit taszított engem ez a dolog, hogy most én kitegyem magam az ország, világ elé, szó szerint, és akkor beszéljek dolgokról. Viszont nagyon régóta érik már bennem az, hogy jó lenne beszélni dolgokról, amikről mások nem igazán beszélnek, vagy teljesen más a véleményük. És most így feljött bennem újra, hogy talán lehetne egy ilyen kis beszélgetős csatornát csinálni, illetve ha minden jól megy, mert ez még elég sok mindenem múlik, akkor lehet, hogy lesz egy ilyen építkezős része is ennek a csatornának, és akkor legfeljebb megpróbálom majd úgy csinálni, hogy az építkezős rész az majd egy külön videólistában lesz, a beszélgetős rész meg megint egy külön videólistában. Amiről szeretnék majd beszélgetni, és szerintem élők lesznek, még azt nem tudom, hogy Twitchen is, TikTokon is, TikTokot azt pláne nem ismerem, tehát ott azt sem tudom, hogy működik, hogy lehet-e egyáltalán élőzni, meg lehet-e hosszabb videókat készíteni, mert ugye a TikTok az inkább az ilyen rövid kis sortokról szól. De majd legfeljebb annak is utána nézek. Mert hogy azt már ugye tudom, hogy más YouTube-osoktól, hogy érdemes, ha valaki streamel, akkor is így több platformon egyszerre. Mert az úgy hatékonyabb, több embert el lehet érni. És a témák, amikről szeretnék beszélgetni majd, vagy beszélni, az hát egyrészt majd úgy is fogom olvasni a kommenteket, és akkor nyilván majd ti is, a nézők is írtok mindenféle témákat, amikről esetleg mások nem beszélnek, és szeretnétek mondjuk beszélgetni róla. De ami első körben téma lesz, az ugye, amit említettem, építkezés. És ez, hogyha minden jól megy, akkor ez egy ilyen újfajta építkezés lenne, ami itthon Magyarországon még, hát nem azt mondom, hogy példátlan, mert vannak már rá próbálkozások, meg példák. Én is ismerek egy srácot, egy fickót, aki csinált már hasonlót, mint amit én szeretnék. De szerintem ez egy elég egyedi dolog lesz. Nem tudom, hogy ki hallott már esetleg az Earthshipekről. Ezt egy amerikai fickó találta ki még vagy 50 évvel ezelőtt, Mike Reynolds. És valami hasonlót szeretnék itthon megvalósítani, úgymond egy ilyen precedenst készíteni, és ezzel kapcsolatban mindent elmondani, a jóságait, előnyeit, hátrányait, nehézségeit, szabályozásokat, mire kell odafigyelni, mit lehet, mit nem lehet, hogyan lehet, és akkor gyakorlatilag így végig videózni az egész építési folyamatot, aztán utána később, ahogy telik az idő, ugye tapasztalatokat is megosztani mindenkivel. Mert nyilván én is olyan vagyok, hogy mielőtt bármibe belefogok, ugye szeretek másoktól, olyanoktól, akik már használják az adott eszközt, vagy épületet, vagy épülettípust, vagy bármiről legyen szó. Mindig szoktam csinálni egy ilyen kis kutatómunkát előtte, ahol próbálok utána nézni annak, hogy mi a valóság. Mert ugye, amit a reklámokban, meg a marketing videókban, meg
meg ezekben látunk, meg hallunk, az ugye marketing nyilván, tehát ott, mivel hogy bizniszről van szó, ugye, és az eladás a lényeg, ezért nem biztos, hogy valós információkat fogunk kapni. Ezért jó az, hogyha olyan emberektől tudunk informálódni, akiknek nincsen pénzérdeke. Tehát ugye az már eleve gázos szokott lenni, vagy visszás egy kicsit, amikor valaki mondjuk promótál valamit, mit tudom én, mondjuk egy vízmértéket. Most itt van előttem a telefon mögött egy vízmérték, most nem jutott jobb az eszembe, és akkor ennek a vízmértéknek a gyártó cége támogatja a videót, és akkor ő elmondja, hogy milyen jó, meg milyen fasza. Igen, ez már egy kicsit egy ilyen visszás nekem. Úgyhogy én is próbálok mindig olyan videókat keresni, meg olyan videósokat, akik tényleg elfogulatlanul pénzérdek, meg bármiféle érdek nélkül nyilatkoznak termékekről, vagy akármiről. Mert akkor az már, hogy is mondjam, egy sokkal megbízhatóbb, valósághoz közelibb információ tud lenni, mint amit látunk a mindenféle reklámokban. Úgyhogy mit is kezdtem el mondani? Igen, ez egy kicsit probléma lesz, ugyanis hát diagnosztizálni még nem diagnosztizáltak vele, mert nem voltam vele orvosnál, de így saját kutatómunka után, meg utánajárás árán rájöttem, hogy valószínűleg van egy kis ADHD-m, vagy ADD-m, meg egy kis OCD is társul hozzá, ami a maximalizmusomban, meg a szőrszálhasogatós hozzáállásomban szokott megnyilvánulni, úgyhogy ezt majd meg kell szoknia mindenkinek itt a videóim alatt, hogy elindulok valahol, aztán olyan szinten képes vagyok elmenni egy totál másik irányba, hogy az valami félelmetes, aztán meg nem tudom, hogy honnan indultam el, és mégis mi a fenéről akartam eredetileg beszélni. Szóval, témák, ugye az egyike a házépítés, a másik, amiről szeretnék beszélni, amit szintén nem nagyon látok itthon szinte senkitől, azok ilyen kapcsolati, illetve párkapcsolati témák, illetve közösség, mint téma. Mi történt a közösségekkel? Miért nincsenek manapság normális, egymás segítő közösségek? Miért mennek tönkre a párkapcsolatok? Miért van az, hogy minden házasságnál 50% esély van arra legalább, hogy vállással fog végződni? Miért nem tudnak a férfiak a nőkkel manapság egyáltalán együtt élni, együtt lenni, házasságban lenni? Mik okozzák ezeket a dolgokat? Esetleg mi lehet ezekre a megoldás? És hát ezek ugye nem egyszerű témák, már csak azért sem, mert én úgy gondolom, és nekem az a véleményem, hogy ezek a dolgok eléggé összekapcsolódnak egymással. Tehát az a gazdasági rendszer, amit én ugye társadalmi gazdasági rendszernek kötőjelvel szoktam mondani, nevezni, leírni, amiben ugye élünk, én úgy gondolom, hogy ez hatással van mindenre, a párkapcsolatokra, a közösségekre, mivel hogy átalakítja eleve az embereknek a gondolkodásmódját. Amiről itt ugye most szó van, szó szerint, az a globális kapitalizmus. Annak örülök, hogy elég sokan beszélnek már erről a témáról, milyen rendszer szinten, viszont azt látom, hogy sokan még mindig nem jutottak el odáig, nem tudnak olyan szinten holisztikusan gondolkodni, hogy összekapcsolják a szálakat fejben. Nyilván ez nem egyszerű, meg nyilván nagyon nehéz, mert kell hozzá egy nagyon komplex rendszerismeret. Magyarán mondva túl kell tudnunk, látnunk a kis szemellenzőnkön, ami ránk van téve, és meg kell látnunk, hogy például ez az enyém-tiéd rendszer, amiben élünk, én úgy szoktam fogalmazni, hogy ez a beteges versengés, mert ez már beteges szerintem, tehát ez amikor már megfojtom a másikat egy kanál vízben egy szelet kenyérért, és gyakorlatilag itt tartunk, ez már beteges. Tehát ennek a kapitalista rendszernek még annak idején valamikor, én azt tudnám mondani, nem vagyok szakértő, gazdasági szakértő se,
közgazdász, se társadalomkutató, se semmi ilyesmi, csak az alapján alakult ki ez a kép a fejemben, ami a saját élettapasztalatom, illetve amit másoknál láttam, hallottam. Szóval, sokszoros összetett mondat után próbálunk visszatérni. Szóval az a kép alakult ki az én fejemben, és szerintem én úgy gondolom, hogy valahol ez lehet az igazság, hogy ez a beteges versengés, ez hat a családokra is. Tehát ez már családon belül is fellelhető, párkapcsolatokon belül is fellelhető, hogy annyira belénk kivódott már ez a versengés, mert ugye az egész rendszernek ez az egyik alapja tulajdonképpen, hogy már családon belül is versengünk. És akkor én nem azt mondom, ennek a versengésnek lehet egy olyan szintje, ami még egészséges. Tehát ugye erre szoktuk mondani, hogy sportszerű, amikor mit tudom én mondjuk boxban az egyik versenyző legyőzi a másikat, de amikor az kiterül, akkor oda megy hozzá, felsegíti, megölelik egymást, összepacsiznak, nincs harag. Ezzel szerintem még nincs is probléma. Amikor már átalakul abba ez a dolog, hogy utálom a másikat, meg hogy is mondjam, tehát az a tudat van a fejemben, hogy meg is ölném, meg kell öljem ahhoz, hogy magyarán mondva, hogy én nyerhessek, meg győzhessek, meg lenyomhassam a másikat, az már nem jó. Én úgy gondolom, hogy az már nagyon nem jó. És ugye így sok minden bekapcsolódik. Tehát maradjunk a boxolós példánál. Ott például ugye bekapcsolódik szintén a pénz. Nyilván ők nem ingyen mennek ezekre a boxversenyekre, nem ingyen veretik szét magukat. Sokszor nem kevés pénzről van szó, és ugye az van benne az emberben, hogy neki nyerni kell. Mert akkor fogja megkapni a pénzét, amiből tud venni ezt, meg azt, meg amazt. És én úgy gondolom, hogy emiatt ez az egész, ez rányomja a bélyegét gyakorlatilag mindenre. Tehát ezért van az, amikor tét nélküli meccsek vannak, akkor azt láthatjuk, hogy sokkal nyugodtabbak általában a résztvevők, sokkal sportszerűbbek, sokkal, hogy is mondjam, sokkal normálisabbak, sokkal emberibbek. Már hogyha ugye attól függ, hogy ki mit ért emberi alatt. Én az emberi alatt azt értem, hogy jó indulat, jó hiszeműség, sportszerűség, kedvesség, segítő szándék. Én úgy gondolom, hogy az embernek ez az alaptermészete. Erről is lesz majd szerintem videó, ezt nyilván sokan vitatni fogják, mert sokan azt gondolják, hogy ez a kapitalista rendszer is azért jó, mert hogy emberszerű, mert az emberi természet ilyen, hogy versengő, meg evolúció, meg kiszelektálódik a gyenge, meg stb. Én ezzel nem igazán értek egyet. Ennyi erővel akkor lehetne azt mondani, hogy jaj, hát minek tartottuk életben mondjuk a Stephen Hawkingst, mert hát nem volt életképes, mert volt neki egy genetikai rendellenessége, most pontosan nem tudom mi, ha jól tudom, ilyen izomsorvadásos betegsége volt, és akkor ha ezt a logikát követjük, akkor őt hagynunk kellett volna meghalni. Na de hogyha hagytuk volna meghalni szerencsétlent, akkor nagyon sok dologgal kevesebb lett volna az emberiség, mert ő nagyon sok mindenre rájött, nagyon sok mindent letett az asztalra, ami segítette az emberiség fejlődését. Tehát, hogyha így nézzük, akkor ez egy kicsit ilyen idióta logika, nem? Tehát, de hogyha már van egy kivétel, akkor igazából lehet több is, nem? És hogyha lehet több is, akkor igazából az állítás megcáfolódik. Legalábbis nekem ez a gondolatmenet, én így szoktam gondolkodni. Kicsit másképp vagyok összerakva, mint a többi ember, arra már rájöttem. Ezért is van az, hogy sokszor nem értek egyet sok emberrel, mert egészen máshogyan gondolkodom, mint a legtöbb átlagember. Meg én úgy látom, hogy a legtöbb átlagember az tényleg az így van. Így egy ilyen dobozba, ilyen virtuális szemüvegbe, ilyen szemellenzőbe, és akkor annyit lát, amennyi előtte van.
és nem is igazán akar túllátni a dolgokon, nem is igazán akarja megérteni, csak a saját kis dolgával törődik, a saját kis életével, a saját kis családjával, a saját kis munkahelyével, a saját kis pénzével, és nem is érdekli más. Holott mi emberek is, minden egyes dolog, amit teszünk vagy nem teszünk, az is hatással van mindenre. Én úgy látom, hogy a természet is így működik. Ugye ez a pillangó effektus, hogyha ezt ismeritek, és én úgy gondolom, hogy ez létezik, és egy igaz dolog, hogy amikor egy pillangó ugye megrezzenti a szárnyát, az is hatással tud lenni a világ másik pontján, nem tudom, egy folyóra, vagy bármire. És hogyha ezt elfogadjuk, akkor a következő gondolat az az, hogy akkor ez ránk miért ne lenne érvényes. Tehát ha én teszek valamit, az a másik emberre is hatással van. És ugye ezért nagyon nem mindegy, hogy állunk hozzá az élethez, illetve egymáshoz. De ebben a jelenlegi világban én nagyon szomorú vagyok, mert azt látom, hogy tényleg azon, hogy ember embernek farkasa, és ez minthogyha egyre rosszabb lenne. Egyre nagyobb mértékben egyik ember a másiknak farkasa. Már most ott tartunk tényleg, hogy képes lenne leszúrni. A Squid Game-et, ha valaki még esetleg nem látta, ugye ez magyarra fordítva idiótán véleményem szerint, ez a Nyerd meg az életed. Én Squid Game-nek hívom, meg a legtöbb filmet egyébként az angol címén szoktam mondani, mert azok általában sokkal értelmesebbek, nem tudom, ki fordítja le ezeket, meg hol, de lecserélhetnék szerintem az illetőt, na mindegy. Szóval, aki még nem látta, az nézze meg ezt a sorozatot. Az is például erről szól. És amikor én azt a sorozatot megnéztem, akkor valahol én magam is ledöbbentem, hogy basszus, hát ezt képernyőre merték rakni. Hát gyakorlatilag megmutatja az embereknek, hogy mi történik a világban. Gyakorlatilag, ha ezt mindenki megértené, akkor holnap lehet, hogy forradalom lenne. És nem lett. Nem lett, mert az a baj, hogy sokan szerintem nem értik, csak egy filmet látnak benne, egy fantáziát látnak benne. Tehát nem látják azt, hogy ez egy görbetükör a világnak. Ugyanúgy, ahogy véleményem szerint a Matrix is, mint film, főleg az első rész. Az borzasztóan. Tehát szerintem azt se tudják sokan, vagy nem jöttek rá, vagy nem esett le nekik fejben, hogy az egy borzasztó jó társadalom és rendszerkritika, ha úgy nézed. Ugye sokan próbálkoztak értelmezni, hogy ilyen bibliai hasonlatokat hoztak, meg nem tudom, a Géci Gábor is, Isten nyugosztalja, nem akarok rá rosszat mondani, de én nem az ő filozófiájával sok mindenben nem értek egyet, és akkor ő is csinált ilyen elemző videót róla, hogy mert a Morpheus, meg Biblia, meg és akkor elvitték ilyen, nem is tudom milyen irányba, ilyen szabadkőművesek, meg nem tudom micsoda. Én nem mondom, hogy nincs, lehet, hogy van, meg lehet, hogy van deep state, meg akármi, de nem az a lényeg. Nem az a lényeg, hanem az a lényeg, hogy mindezek mögött, vagy alatt, attól függ, hogy nézzük, az alapja az egésznek maga a rendszer. Én mindig azt szoktam mondani, hogy valójában, ha belegondolunk mélyebben, csak ehhez egy kicsit mélyebben bele kellene gondolni, akkor nem a kőgazdagokkal van baj, nem az oligarchával van baj, nem a rendszerurakkal van baj, nem a szabadkőművesekkel, nem a pénzurakkal, nem a bankárokkal, nem az emberrel van baj, hanem a rendszerrel van baj. Mert egy olyan rendszerben élünk, ami lehetővé teszi, hogy ilyen emberek, ilyen közösségek, ilyen pénzurak, oligarchák, stb. Tudjanak létezni. Hogy meg tudják csinálni azt, amit csinálnak. És szerintem ez a lényeg. Ez az, amit nagyon-nagyon sokan nem látnak. Mert vagy nem tudnak ennyire mélyen belegondolni, vagy nem akarják látni, mert akkor jön a kognitív diszonancia, és meghasonulok a saját tudatommal, meghasad a tudatom, ugyanúgy, mint Neónak meghasadt a tudata, amikor ugye Morpheus ráébresztette, hogy egy álomvilágban éltél, Neo, és ez a valóság. És amikor az emberben tudatosodik az, hogy a valóság az az, hogy a kapitalizmus
egy nagy rakás szar, és gyakorlatilag minden egyes nyomor, szenvedés, háború, halál, pusztítás, félelem, minden ebből a rendszerből gyökerezik, mert a rendszer biztosít lehetőséget ezeknek a dolgoknak, akkor meghasad a tudat. Én is átéltem ezt ilyen 2010 környékén. Addig én is úgy voltam vele, hogy amerikai állam, igen, majd lediplomázok, és akkor majd megyek dolgozni, és akkor majd gyűjtöm a pénzt, és akkor majd lesz egy jó házam, meg lesz feleségem, meg gyerekeim, meg kocsim, meg minden, és akkor happy day, és akkor elértem mindent, meg elértem azt a célt, amit így beletápláltak a fejembe, hogy hát ez az élet lényege, meg ez az élet értelme. Aztán olyan 2010-12 környékén megtaláltam először azt hiszem a Zeitgeistnek az addendum videóját YouTube-on, szintén, azon így lesokkoltam, amikor rájöttem, hogy ez a pénzvilág, ez miről is szól valójában, hogy minden csak nem igazságos, és hogy minden csak nem jó. Aztán utána azt követve megtaláltam a Venus projektnek a videóit. Ezekre rákereshettek mindegyikre, ha még nem láttátok. A Venus projektből is, amit nagyon ajánlanék, úgy tudtok rákeresni, hogyha beírjátok YouTube-on, hogy The Choice is Ours. Miénk a döntés, vagy a választása miénk, attól függ, hogy ki hogy fordítja le. Ez egy 2016-os ilyen dokumentumfilm-szerűség videó, ahol szintén taglalják így a jelenlegi kapitalista pénzalapú rendszernek a működését, meg hogy miért nem jó, és miért totálisan fenntarthatatlan, de teljesen, és hogy miért van az most jelenleg, ami. Miért van az, hogy ciklikusan, 5 évente, 10 évente mindig válság van? Miért van az? Hát azért, mert nem működik a rendszer. Látszólag működik, mert olyan, mint a konzerves doboz, amit mindig egy kicsit arrébb rúgunk az úton, amikor sétálunk és arrébb rúgjuk, aztán odaérünk megint, aztán megint arrébb rúgjuk, de nagyjából ez a rendszer ez így működik. Mindig arrébb rúgdossuk egy kicsit valamivel, pénzügyi trükkökkel, banki trükkökkel, azzal, hogy elkezdünk a központi bankokkal még több pénzt kinyomtatni, ami inflációt okoz, ami utána megint válságot okoz, és akkor ez így körbe-körbe gyakorlatilag a saját farkába harap a kígyó, folyamatosan, ciklikusan, néhány évente. És akkor sokan csodálkoznak, hogy hát miért, meg miért van ez, meg hogy miért nem haladunk előre. Meg hogy miért nem lesz soha jobb. Hát ezért, mert rendszerhiba van. Ezt a rendszert annak idején kitalálták, ilyen 200-300 évvel ezelőtt okos emberek, hogy ez milyen jó lesz, mert ez majd egy ilyen, minek szokták mondani? Egy ilyen körbeforgó gazdaság, amivel szoktak kampányolni mások is. Hogy szokták már mondani, nem körbeforgó gazdaság, hanem, de mindegy, ez a lényege. Hogy a fogyasztó majd megy fogyasztani, a termelő gyártja neki a terméket, odaadja neki a pénzt, aztán az a termelő-gyártó ad fizetést a fogyasztónak, és akkor majd ez így tök jó, mert akkor ez egy ilyen körkörös rendszer, és akkor ez így működni fog. Elméletben működött is. Gyakorlatban meg úgy tűnik, hogy rohadtul nem működik. Ugyanis ennek a rendszernek az lett mára az eredménye, főleg mióta 1971-ben, ha jól emlékszem, eltörölték az aranyfedezetet, hogy gyakorlatilag, mivel hogy igaz az a mondás, hogy pénzt csak pénzből lehet csinálni, még több pénzt, ez tényleg így van. Tehát ha nincs pénzed, nem tudsz pénzt csinálni. Ez van. Ahhoz zseninek kell lenned, feltalálónak, vagy nem tudom minek, de az ilyen nem tudom 1 milliárdból egy körülbelül, tehát nyilván mindenki nem tudja megtenni. És lényeg, már 24 percnél járunk, lehet, hogy hosszú lesz. Az a baj, hogy nem tudom szétdarabolni. Ez lesz a problémám nekem ezekkel a YouTube videókkal, hogy ugye ezt is szokták mondani, hogy érdemes ezeket a videókat ilyen témakörökre szedni, de egyszerűen máshogy működik az agyam. Nem tudom szétszedni. Hogyha van egy halmazod, amiben minden összefügg mindennel, akkor nem igazán tudod szétbontani, mert egyikből következik a másik, abból következik a harmadik, abból következik a negyedik, és visszaérsz az elejére. Tehát ez olyan, mint egy ilyen csillagpontos elrendezés, hogy
nem igazán tudom szétbontani a dolgokat. Ez ugyanúgy, ahogy a természetben se tud működni a természet állatok nélkül, vagy gombák nélkül, vagy fák nélkül, vagy növények nélkül. A Yellowstone Parkban ugyanígy jártak, ugye, kiemelték a farkasokat, nem tudom hány évvel ezelőtt, mert hogy féltették a látogatókat, mi lett az eredmény, a legelészők túlszaporodtak, és akkor azt vették észre, hogy hú, basszus, ilyen kopár sivatagos részek kezdenek megjelenni a Yellowstone Parkban, mit csináljunk? Hát nem tudom ki volt az, egy okos ember azt javasolta, hogy hát vissza kell állítani az egyensúlyt. Túl vannak szaporodva, vissza kell telepíteni a farkasokat. Visszatelepítették a farkasokat, lásd csodát, beszabályozták a farkasok a legelészőket, azok nem voltak most már túlszaporodva, és a legelők, amik addig kopárok voltak, meg kiszikkadtak, azok újra elkezdtek zöldelni. Ez ilyen. Minden mindennel összefügg, mindennek megvan a maga helye, a maga szerepe. És visszatérve megint az előző gondolatomhoz, ezért lesz nekem nehéz, hogy most hú, basszus, honnan indultam? Ja, igen. Témakörök, hogy miről szeretnék beszélni. Hát igazából így mindenről. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Mert továbbra is úgy gondolom, hogy minden mindennel összefügg. Ez egy ilyen, szerintem egy ilyen egyetemes igazság, és ezért nem igazán lehet szétdarabolni a dolgokat. Szóval, igen. Hát lesz benne szerintem így a saját életemre vonatkozóan is. Nyilván majd ezt lehet, hogy óvatosan fogom csinálni, mert nyilván amikor az ember mondjuk családtagokról, vagy volt családtagokról beszél, akkor azt nem szeretném, hogy itt ilyen visszanyomozás legyen, és akkor mondjuk elkezdjék őket így ekézni. Mondjuk nem tudom, hogy miért csinálnak ilyet emberek, vagy mire jó ez. Lehet, hogy kialakul egy ilyen paraszociális kapcsolat a videóssal, és akkor ők küldetésüknek érzik, hogy védjék őt, vagy valami, holott már egyébként régen túl vagyunk a dolgon, meg a témán, na mindegy. Szóval nyilván az ilyen videókat majd óvatosan kell csinálnom, hogy nyilván saját tapasztalatról is szeretnék beszélni, mert nyilván az a legjobb. Tehát, hogyha én arról beszélek, hogy a Jóska Pista mondta nekem, hogy járt, és akkor képzeljétek el, az nem igazán releváns. A legrelevánsabb az mindig, amikor az embernek saját tapasztalata van, saját élettapasztalata, és akkor azt el tudja mondani, hogy na figyelj, én ezt átéltem. Ezt első kézből átéltem, úgyhogy ez tényleg így van. Mert én átéltem. És hogyha másoktól is hall hasonló dolgokat, vagy ugyanolyan dolgokat, akkor az meg csak még jobban meg tudja erősíteni abba, hogy hát igen, akkor jó a gondolatmenetem, meg jól gondoltam, hogy itt most én voltam a hibás, vagy nem én voltam a hibás, miben voltam hibás. Ez is nagyon fontos egyébként, hogyha megint csak mélyebben belegondolunk, akkor igazából nincs olyan ember, aki ártatlan. Mondok egy példát, abuzív kapcsolatban éltél, és akkor kiszálltál belőle, és akkor azt mondod, hogy jaj, te ott áldozat voltál, és te mindent jól csináltál, és semmit nem csináltál rosszul, hanem a másik a fúj. Ilyen nincs. Majd erről fogok szerintem beszélni, a saját esetemről is. Én is hibáztam. Csak nem ott, ahol a másik fél gondolja. Nem ott, ahol én is gondoltam. De hogyha valaki, mit tudom én most párkapcsolati témánál maradva belekezd egy kapcsolatba egy másik emberrel, és fejest beleugrik, mint az őrült, és mondjuk csinál egy olyan hülyeséget, mint amit én is csináltam, hogy alig egy év ismerettség után házasság, gyűrű, minden, mert úristen együtt akarunk lenni, mert komolyan gondoljuk meg, stb. És utána később rájön arra, hogy fú basszus, hát nem is ismertem meg eléggé ezt az embert, mielőtt gyűrűt húztunk egymás ujjaira, és mondjuk utólag, hónapok meg évekkel később kezdek kiderülni, hogy basszus, nem is passzolunk egymáshoz, akkor ott igenis én is hibás voltam. Bizony. Mert egész egyszerűen hülye voltam, türelmetlen voltam, tapasztalatlan voltam, bennem volt ez a, szintén szerintem a
a rendszerhez köthető életérzés, meg gondolkodásmód, hogy fú, nekem már is azonnal kell. Ugye ezzel szoktunk viccelődni is így vállalkozók között is, hogy vannak ilyen ügyfelek, hogy tegnapra kell. Már is rögtön azonnal. Igen, ez a türelmetlenség, erről is lehet beszélni, hogy ez is hogyan köthető a rendszerhez, hogy meg ugye ez a FOMO jelenség, amit esetleg sokan ismernek már, ez a fear of missing out, ugye ez a félelem attól, hogy kimaradok valamiből, és akkor állandóan egész nap pörgetnem kell a telefont, meg néznem kell a videókat, meg úristen, nem maradhatok le semmiről, mert mit tudom én, már ez így pszichésen bennünk van. Szóval erről is lehet majd beszélni, meg szerintem így sok mindenről. Úgyhogy most csak így mondtam egy példát, aztán megint nagyon elkalandoztam. Nem baj, majd legfeljebb ilyen hallgatós podcastnek, vagy mit tudom, ilyen este ilyen altató podcastnek majd lehet, hogy jó lesz. Azt szokták mondani, hogy nincs rossz hangom. Én mondjuk másképp hallom, mint ahogy mindenki más is teljesen másképp hallja a saját hangját egyébként, ezt nem tudom, tudtátok-e? Ez is egy érdekes jelenség. Ugye, hogy mivel mi belülről is visszahalljuk saját magunkat, ugye így én egy teljesen más hangot hallok, amit érdekes módon valószínűleg soha senki más nem fog hallani, csak én. Én például jóval mélyebbnek hallom a saját hangomat, meg azt hiszem, hogy mindenki másnál így van ez, hogy jóval mélyebbnek hallja a saját hangját, mint ahogy mások hallják. Na mindegy, ez megint egy ilyen elkalandozás, úgyhogy szerintem ilyen első tesztvideónak jó lesz, aztán majd meglátjuk. Ha minden jól megy, akkor körülbelül 1 hónapon belül, nagyon jó, Frigyes, igen, kell a cica a videóban, csak nem így, mert így engem nem látnak. Mondjuk lehet, hogy te szebb vagy nálam, vagy érdekesebb a pofád, mint az enyém. Na, menj arrébb, légy szíves. Éppen befejezném, ha hagynád. Ez mindig így van. Elkezd az ember beszélni, és akkor jószág azt hiszi, hogy hozzá beszél, és akkor jön. Na mindegy. Mibe kezdtem bele? Megint. Szóval, igen. Ha minden jó megy, meg minden igaz, akkor 1 hónapon belül el fogom tudni kezdeni itt a építkezős videókat, ami majd ilyen rendrakással kezdődik. Most jelenleg van egy házam, amit a volt feleségemmel közösen tulajdonunk, és ez úgy lesz, hogy el lesz adva. És hát megpróbálom megcsinálni a lehetetlent, hogy egy félház árából építek egy egészet. Nyilván ennek megvan a maga trükkje, meg a maga logikája, hogy hogyan lehet ezt megcsinálni. Ha jól számoltam, már pedig általában jól számolok, ugye a vasembert idézve, nem, egyébként általában rosszul szoktam számolni. Szóval, ha jól számolok, akkor meg tudom csinálni. Ha nem jól számolok, hát akkor majd gyűjtök még hozzá pénzt, és akkor majd később be lesz fejezve. De most az a haditervem, hogy mi van most február 25 körül, 1 hónapon belül nagyon jó lenne, hogyha el tudnám adni a házikót. Még most nincsen meghirdetve, de tervezem, hogy meg lesz hirdetve, illetve már van rá egy jelentkező, csak ők ugye csokot szeretnének rá fölvenni, meg hát ez ilyen bonyolultabb téma, úgyhogy nem tudom, hogy lesz-e belőle egyáltalán valami. Na mindegy, lényeg a lényeg, hogy remélem, hogy 1 hónapon belül fogom tudni kezdeni majd ezeket a házépítős videókat, és akkor az majd először azzal fog kezdődni, hogy rendrakás, ugyanis a telek, amit kinéztem, az érdekes módon, ez is ilyen vicces valahol, az a szomszéd telek, ami szemben van. Aztán kérdezték is tőlem, hogy de hát nem lesz szar, hogy ezt a házat, amit újítottál eddig a 2 kezeddel 10 éven keresztül, benne van minden hétvégét, benne van minden szabadnapod, benne van mindened, azt így látni fogod minden nap. Igazából azt tudom elmondani, hogy nem, mert az, amit tervezek építeni, az egy sokkal jobb lesz. Az egy sokkal jobb ház lesz, ha sikerül megcsinálnom úgy, ahogy. Mert hogy ugye itt vannak olyanok, hogy helyi építési szabályzat, településrendezési terv, oték, ami most már téka, majd ezekről is lesz szó, majd ezekről is fogunk beszélni, mert ezeket én sem tudtam, hogy
Hát itt Magyarországon építkezni, az minden csak nem egyszerű. Főleg, ha belterületen akarsz. Külterületen még hagyján, mert ott ugye nem vonatkozik rá általában a településrendezési terv, mert külterület, tehát azzal nem foglalkoznak, a helyi építési szabályzat sem nagyon szokott vele foglalkozni, mert külterület. Az OTK vonatkozik rá, abban meg nem sok minden van. Tehát olyanoknak, akik ilyen kicsit is különleges, nem hagyományos, speciálisabb házat szeretnének építeni, azoknak szokták javasolni, meg nekem is javasolta a tervező, hogy hát lehet, hogy külterületen kéne. Igen ám, csak külterületi területet még nem olyan egyszerű ám szerezni, mert a szomszédnak elővásárlási joga van, ki kell tűzni, stb. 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 Majd erről is szó lesz. Majd szeretnék egy ilyen videósorozatot csinálni tényleg, hogy segítsek ezzel másoknak, mert nekem már több hónapon benne van ebben, hogy ezeknek a dolgoknak utána nézni, megkérdezni, mi hogy van. Ugye mivel nem rendelkezek az információval, tudatlan vagyok, ugye azt gondoltam, hogy jó, hát én csak itt veszek egy telket, terveztetek rá egy épületet, és akkor az meg lesz csinálva. Nem. Ez sajnos nem így működik, mert meg van szabva, hogy mennyi előkertet kell hagyni minimum. Mennyi oldalkertet kell hagyni minimum. Itt nálunk például megvan az is szabva, hogy a fal színe csak pasztelszín lehet, a tetőfedés színe csak földszínű lehet, a tető csak a magas tető lehet, és még sorolhatnám. Tehát ez nem úgy van, hogy én mondjuk szeretnék egy lapos tetős házat, és akkor az lesz. Nem. Sajnos alkalmazkodni kell a szabályokhoz. És emiatt, hogyha nem egy ilyen tipikus, magas tetős, 45 fokos tetős kádárkockát szeretnénk, ami tényleg ez a tipik ház, téglából, meg ilyesmi, akkor meggyűlhet a bajunk a szabályzásokkal. Mert hogy elég rendesen be van minden szabályozva. Vannak olyan települések, basszus, ahol még az is meg van szabva, hogy mondjuk ebbe az utcába csak cserépfedés lehet. Nem tehetsz rá lemezt, nem tehetsz rá zsindeit, csak cserepet. Mert valaki ezt kitalálta. Amivel valahol egyetértek, ne legyenek ilyen össze-vissza hülyén kinéző házak, meg azzal is egyetértek, hogy mondjuk ne legyen bugyi rózsaszín a fal, vagy magenta színű, vagy nem tudom, ciklámen, vagy ilyen hülyekék, meg nem tudom. De valahol meg nem értek vele egyet, mert hogyha az embernek a tulajdona, és erről is beszélni fogunk, ugye kapitalizmus milyen érdekes, hogy elvileg a te tulajdonod, elvileg megvetted a telket, elvileg megvetted a házat, és mégis a hatóság megszabja, hogy mit csinálhatsz vele, mikor csinálhatod vele. Szóval ugye a kapitalizmusnak az lenne a lényeg, hogy ami az enyém, az az enyém. És azt csinálok valamit akarok, és mindenki kussol, fogja be. Na hát ez a kapitalizmus már elmúlt, ez már nincs. Ez régen volt, ott is Amerikában, itt ez nincs. Tehát itt a tulajdon a tulajdonod, de meg van mondva mégis, hogy mit csinálsz vele. Szóval tiéd is, meg nem is. Félig meddig az államé, legalábbis belepofázhat, hogy mit csinálhatsz, meg mit nem. Elég kőkeményen. Na, úgyhogy megint csak visszatérve, nagyon remélem, hogy egy hónapon belül tudom kezdeni ezeket a videókat, és akkor szerintem első körben az lesz, hogy rendrakással fogunk kezdeni, ugyanis a szomszédos telek, amit meg szeretnék venni, azon van egy ilyen kb. 100 éves parasztház, ami összedőlés határán van, tehát azzal nem lehet mit kezdeni. Illetve tele van szeméttel, mert hát egy olyan emberé volt, aki nem nagyon foglalkozott semmivel, és így szétdobálta az uglón az összes szemetét. Úgyhogy majd azzal fogunk kezdeni, hogy szemétszedős videók, meg dzsindzsa van, meg minden van. De hát sajnos, mivel hogy ugye szűkösek a keretek, ezért olyat kellett találnom, olyat kellett keresnem, amit jó árba, olcsón meg tudok venni. Mert hát még itt vidéken is azért vannak árak. Tehát itt is egy normálisabb, felújított vagy új építésű ház, az már itt is ott van, hogy ilyen 15-30 millió között. Úgyhogy nem egyszerű építőanyagárak, azok elszállva a picsába, mint egy győzelmi zászló, úgyhogy nem lesz egyszerű. És ráadásul itt ugye bejöhet a képbe az is, hogy most, amit kiszámolok, az nem biztos, hogy annyi lesz mondjuk egy fél év múlva, amikor oda kerülök, hogy mondjuk csinálom a tetőt. Nem biztos, hogy a faanyag annyi lesz, mint most, úgyhogy hát rizikós.
igazából, igazából felteszek mindent egy lapra, de nem nagyon tudok mit csinálni. Vagy ezt csinálom, vagy veszek 6-7 millióért, mert körülbelül annyi pénzem lesz rá, egy nagyon erősen felújítandó, mondjuk 80-as években épült házat, és akkor majd az évek alatt, ha tudok félretenni rá pénzt, akkor felújítgatom, és akkor végigcsinálom megint még egyszer ugyanazt, amit ezzel csináltam az elmúlt 10 évben. Viszont én úgy vagyok vele, hogy már 2012 óta megtaláltam az őrsipeket, és nekem azóta igazából ez az álmom, hogy építeni egyet, mert úgy gondolom, hogy ez az a háztípus, ez az a lakástípus, ami valóban élhető. Ez röviden megfogalmazva, de ha rákerestek, akkor 1 millió 2 videót fogtok találni róla. Ez egy passzív dombház. Tehát a passzív házakat tolták egybe, úgymond, így gondolati szinten a dombházakkal, és akkor ugye délfelé tájolva, stb. És akkor ez így tud működni. Ugye ennek az egésznek az lenne a lényege, mint ami a passzív házaknak is, hogy lehetőleg minél kevesebb energiával élhető legyen az épület. Tehát, hogy minél kevesebbet kelljen fűtésre költeni, hűtésre költeni. Ezek az épületek képesek arra, hogy a vizet is megoldja, a víz problémát. Ugye tetőről esővizet gyűjtünk, egy ilyen házi vízbűvben megszűrjük, és akkor utána azt használjuk, tehát nem kell vezetékes víz se, tehát ezek ilyen off-grid hálózatfüggetlen épületek, házak akarnának lenni. Az a lényeg, hogy meg tudja az ember oldani azt, ami a kapitalista cél. Valamire nem érdek, ugye? Hogy önellátó tudjál lenni bizonyos szinten. Nyilván itt a víznél ugye kérdés, hogy na most ez megéri-e, nem éri meg, mert a víz az azért viszonylag olcsó, tehát én is ilyen 3000 forintokat fizetek érte havonta, és egy házi vízmű ozmózis szűrővel, minden kutya fülével, az meg nem tudom 150 000 forint, meg még a vízgyűjtő tartály nem tudom hány 100 000 forint, tehát hogy megtérülés, meg egyéb dolgok. Igen, majd fogunk erről is beszélni. Valószínűleg ezért nem lesz nekem még az elején vízgyűjtőrendszerem, vagy ha lesz is, akkor azt először majd locsolásra fogom használni szerintem, meg WC öblítésre, meg egyéb dolgokra. Na mindegy, megint elkalandoztam. Szóval ez a terv. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. És akkor építés közben vannak olyan terveim is, mert hogy egyébként itt ez az utolsó utca a faluban, tehát innen, hogyha elnézek arra felé, akkor ott már csak a pusztaság van, itt az Alföldön. Gyönyörű szép táj egyébként, tehát nyáron iszonyat szép a naplemente, és egyébként imádok itt lenni, meg imádok itt lenni. Ezért is nem akartam volna eladni a házat, de hát így alakult. És ezért is akarom a szomszédos telket megvenni, mert akkor igazából megmarad a látvány, meg az élmény, meg minden. És akkor van olyan tervem, hogy lehet, hogy beszerzek majd egy ilyen kisebb DJI drónt is, illetve egy normálisabb kamerát. Most ugye a telefonommal veszem. És akkor fogunk majd sétálni. És akkor séta közben ilyen beszélgetős dolgokat csinálni. Vannak itt a közelben erdők. Van azt hiszem itt valahol egy kis patak is. És amúgy is tervezem, hogy rám fér egy ilyen kis rekreációs program, testileg, lelkileg, minden szempontból, és akkor majd az építkezések közben, előtte, utána, vagy másnap tartok egy pihenőnapot, és akkor elmegyünk majd így közösen, így úgymond virtuálisan, és akkor sétálunk. Megmutatom nektek az itteni tájat, mert egyébként szerintem gyönyörű szép. És akkor közben majd lesz ilyen beszélgetés, azt még nem tudom, hogy élő, vagy felvétel lesz, és akkor kommentelni lehet majd hozzá, azt majd eldöntöm. Vagy majd mondjátok ti is, hogy mit láttok jobbnak, mit szeretnétek jobban, és akkor majd látjuk. Na, szóval szerintem első körben ennyi, így is jó hosszú lett, podcast méretű. Az a baj, hogy amikor elkezdek beszélni, akkor ugye amiatt, amit említettem, hogy szerintem minden összefügg, és egyik gondolatból megyek át a másikba, meg ugye van ez a kis ADHD-m is, emiatt utána így nehezen tudok leállni, hanem így rám jön, és akkor így megyek tovább a gondolatmenetbe, és sose állok le, mert utána körbeérek, aztán előről kezdem egy másik irányban, és akkor az is megy tovább, és akkor ez így megy a végtelenség, ilyen végtelen ciklusba kerül az agyam, magyarán mondva.
A programozók ismerik ezt a fogalmat. Na mindegy. Szóval, hát próbálok optimistán nézni a jövő elé, bármennyire is borzalmasnak tűnik, mert hát az, hogyha realistán nézzük, akkor hát egy ilyen Mad Max világra lehet számítani. Ha valaki látta a Mad Max-et, hanem akkor nézze meg, és akkor tudni fogja, hogy miről beszélek. De hát nem adjuk fel, megyünk tovább, és akkor reménykedünk a legjobbakban. Majd lesz szó itt szerintem mindenről. Rendszerelmélet, ilyen társadalomelmélet, Vénusz projekt, Earthshipek, mindenféle dolog, amit úgy érzek magamban, hogy szívesen megosztanék másokkal, és hasznos tudásanyag, és nem egy ilyen trash tartalom lesz, mert hát azzal sajnos tele van a YouTube, és akkor sokan nézik ezeket a mindenféle trasheket tényleg. Nyilván azért, mert ki akarják kapcsolni az agyukat, de szerintem a YouTube az egy sokkal jobb platform lenne, hogyha inkább arra használnánk, hogy információkat osszunk meg egymással, tudásanyagot, hogy ezzel is ugye a következő ember tudjon időt spórolni. Neki már ne kelljen azt a, nem tudom, hónapokig tartó utat végigjárni, kitapasztalni, tévedni, a tévedések következményeit elfogadni, együtt élni vele, hogyha nem tudsz vele mit csinálni, stb. Szóval én magam is ezt csinálom, meg egyébként, meg erre használom a YouTube-ot főleg, hogy mit tudom, én rákeresek, hogy nem tudom, betonalapvasalás, és akkor kidob 20 videót, és akkor ott megnézem, hogy kell csinálni, mi az, ami nem jó, mi az, ami jó, egyéb dolgok, ugye elmondják olyanok, akik hozzáértik a tapasztalataikat, és akkor utána már én is meg tudom csinálni, kis gyakorlással. Vagy legalábbis tudom, hogy mire kell odafigyelni. A házat is így újítottam fel egyébként, hogy mindig rákerestem videókra, és akkor néztem, hogy na azt hogy kell szakszerűen, tényleg szakszerűen, normálisan megcsinálni. És igazából lehet, hogy nekem mondjuk 2-szer annyi vagy 3-szor annyi időbe telt, mint egy olyan mesterembernek, aki ezt csinálja egész nap, semmi mást, és bele van állva a munkába egész nap, és akkor már benne van a kezébe, meg már csukott szemmel megy neki. De úgy gondolom, hogy meg tudtam csinálni, és szerintem, hogyha valakinek van egy kis kézügyessége, akaratereje, akkor bárki meg tudja ezt csinálni, bármit. Amit a fejébe vesz, minden csak gyakorlás kérdése, meg az, hogy a tudás meglegyen hozzá. Legtöbbször ezek az apró kis nüanszok, ezek a bocsánat, szakmai kis titkok, azok, amik ugye amiknek az ismerete kell ahhoz, hogy tényleg jól meg tudja csinálni az ember. Hogy mit tudom én például ajzatbetonra, hogyha a padlókiegyenlítőt teszünk, akkor mindenképpen érdemes nem kihagyni azt a folyékony anyagot, amit ugye rá szoktak hordani, ilyen felület erősítő, vagy van, aki tapadóhídnak nevezi, ugye mindenképpen érdemes azt ráhordani, azért, hogy utána a következő réteg beton, amit ugye padlókiegyenlítőnek nevezünk, az a folyós anyag, az rendesen rá tudjon tapadni, ne váljon el a két felület egymástól. Most csak bontam valamit. De ezer meg egy ilyen kis apróság van, amit ha az ember nem tud, akkor nagyon el tudja rontani az építkezést, vagy akár még egy felújítást, és aztán utána kezdheti előről, vagy nem győzheti javítani. Amit én meg ugye utálok, mert én mindent egyszer szeretek megcsinálni, aztán 20 évig el akarom felejteni. Mert időpocséklásnak gondolom, hogy minden évben újra és újra és újra, és akkor ezért nem tudok egyébként a legtöbb cégnél meglenni sajnos, mert a legtöbb céges logika, meg a legtöbb főnöknek a logikája az, hogy jó van, az kedves ára, tákold össze, drótozd össze, kötözd össze, harap rá, szikszalagozd körbe, azt jó van az úgy. Nem lesz jó. Utána egy hónap múlva megint elő kell venni, mert nincs megcsinálva rendesen, és akkor megint, ahelyett, hogy egyszer megcsinálnánk normálisan, jól, és akkor 10 évig el lehet a picsába felejteni az egészet. Nem. A legtöbb cégnél nem ez a logika, hanem az, hogy tákoljál, fiam. Én meg azt utálom. Úgyhogy ezért szokott legtöbbször problémám lenni a cégeknek való dolgozással, úgyhogy ezért is vagyok jelenleg egyéni vállalkozó. Nyilván
ha rákényszerülök, akkor elmegyek, de legtöbbször a legtöbb főnöknek a logikájával nem szoktam egyezni, mert a legtöbb főnöknek ez a logikája, nem az, hogy csináljuk meg egyszer rendesen, nem, mert nem hajlandók rá pénzt szánni, mert válság van, amit félig meddig megértek, és akkor itt megint lehetne menni a végtelenségig, meg majd fogunk erről is szerintem beszélni. Na mindegy, most már tényleg lezárom a videót, basszus, mert már most egy órás lesz. Szóval, hát addig is, amíg el tudom kezdeni itt a dolgokat, addig is sziasztok, és hát kívánjatok nekem szerencsét, hogy minden összejöjjön úgy, ahogy tervezem. Meg hát én is kívánok nektek minden jót, szerencsét, kitartást, erőt ebben a mai nem igazán könnyű világban. Kitartás. Na, sziasztok!